arra felkérem a győztes versenyző edzőjét, Betlen-Falvi István urat. A 2014. évi vidékbajnokság K1 férfi serdülő 6. évfolyam 1000 méteres számát nyerte Béke Kornél, Tiszaújvárosi kajakkenú és második helyezett Erdősi Csaba, Graboplasz Győri Vízisport Egyesület. Harmadik Kuli István, Szarvas kajakkenú vízisport és szabadidőklub. Negyedik Molnár András Vaj, Graboplasz Győri Vízisport Egyesület. Ötödik Imre Gábor Bence, Szolnoki Sportcentrum, Non-Profit Kft. Hatodik Mauer Morvai Boton, Váci Vasutas. A versenyzőknek gratulálunk! Szép volt, fiúk! Gyertek a fényképezni, de gyorsan, mert nem sokáig fognak fényképezni, vagy ott állni. Köszi, gratulálok. Jó, végeztünk, már készen vagyunk. És hol van Zoliaknak?